Szépülnek a szántóföldek, az enyhe időjárás jót tett a repcének, a növénytermesztők piaci helyzete azonban továbbra sem rózsás. Polgármesteri vacsora, a kötetlen vacsora keretében díjazták a példamutató vállalkozásokat Máté Szalkán. A Paszabi tanító több mint 300 oldal mutatja be Turi Sándor életét, a kötetet a Polihisztor unokája állította össze. Reményvesztetten tekintenek az idei évre a szántóföldi növénytermesztők. Tavaly hiába volt jó a termés, az ukrán gabona jelentősen letörte az árakat. A Kölcsei Televízió híradóját látják, köszöntöm Önöket. A gazdák úgy számolnak, nem lesz jelentősebb változás 2024-ben sem, eközben a tavaszias időjárás érzékelteti hatását a szántóföldeken is. Gyulatanyán a megszokotthoz képest hetekkel hamarabb elvégezték a repce fejtrágyázását. Szépen fejlődik a repce Gyulatanyán, kitűnő időjárás segítette az áttelelést a vetés óta, megfelelő időközönként és kellő mennyiségű csapadékot kapott a föld. A vármegye néhány más szántóföldjével ellentétben ráadásul itt a mezei pockok sem tettek kárt. A növény már egyéb kártevők irtásán és a tavaszi fejtrágyázáson is túl van, köszönhetően a szokatlanul enyhe időjárásnak. Az elmúlt évek, évtizedekben ennyi csapadékunk nem volt. Ez sajnos csak a csapadékra tudom elmondani, hogy nagyon jó volt. A termény árakra viszont nagyon-nagyon övülőrök, de ez nem csak itt Magyarországon, a környező országokban ez mindenütt. Az ukrán behozott kukorica, illetve búza, döpping, ez mindenütt lenyomta az árakat. Hát így az ő vagy a tavalyi csapadék után ugye a növények, a kalászos, illetve a repce az jól telett át. Ugye tél az nagyon nem volt, igaz, hogy hó se volt, viszont csapadék januárban itt 32 mm volt Gyulatanyán, viszont 44 éve, hogy a pályán vagyok, de még ilyen februárban nem emlékszem, hogy szinte két hete már ilyen 15-20 fok körüli hőmérséklet. A következő napokban várhatóak hajnali fagyok, de ez a repcében vagy a búzában nem fog jelentős kárt okozni. A gyümölcs termesztők aggodalma azonban jogos lehet. Korai kajszi, barack, őszi vagy alma, az már nagyon-nagyon megindult, tehát ott reméljük, hogy nem lesz mínusz, bár most erre a hétre, csütörtök, péntek, szombatra mond elég sok helyre mínusz, tehát reméljük, hogy át fogják vészelni. A szántóföldi kultúránál ott, tehát a búza repcénél ott nem lesznek gondok, de elképzelhető, hogy a gyümölcsösökbe igen. Hogy mit vetít előre az enyhe tél és hogy idén esős vagy aszályos időjárás jut-e a növényeknek, még senki nem tudja. Azzal azonban semmiképpen sem számolnak a gazdák, hogy a piaci helyzet idén javul. Tehát itt a mély, övön aluli mély nyomott ár, ez a kukorica 5000 forint, napraforgó, kalászos, nácol, rentábilis ár nagyon-nagyon nehéz tenni. Tehát oda 100-120 mázsa kukoricának kell lenni, tehát az önköltség 4-450 ezer körül mozog. A kukorica esetében, ugye azt nem néz kiszámolni, hogy 5000 forintos árnál ugye 80 mázsra nettót kell csinálni. Tehát hangsúlyozom, hogy nettót, mert ugye amikor mi aratjuk a kukoricát, bevisszük, ott ugye azért ugye elég szépen lecsipkednek a súlyokból, illetve víztartalom, ilyen százalék olyan, tehát a gazdálkodó az még az 5000 forintot se kapja meg. Ahogyan arról korábban már több ízben beszámoltunk, Magyarország, valamint Európa további 15 országa egységesen lépett fel az ukrán gabona és egyéb élelmiszerek vámmentessége, valamint a környezetvédelmi kötelezettségek ellen. Ahhoz, hogy a gazdák magasabb áron értékesíthessék terményeiket, szükség van arra, hogy az Európai Bizottság megszüntesse a szomszédos ország alapanyagainak szabad behozatalát. Erről májusban döntenek Brüsszelben. A közelgő húsvéti ünnepek élelmiszer biztonsága érdekében elindult a tavaszi szezonális élelmiszerlánc ellenőrzés, közölte az Agrárminisztérium. Az országos vizsgálat hagyományosan a húsvéti ünnepkörhöz kapcsolódó élelmiszerek köré fonódik. Az egy hónapig tartó ellenőrzési időszakban a hatóság szakemberei egyebek mellett étkezési tojásokat, különböző húskészítményeket, édesipari termékeket, valamint friss zöldséget, gyümölcsöt és borokat világítanak át. Az akció időzítésének és tematikájának célja, hogy a húsvéti időszakban is garantált legyen a fogyasztók védelme, valamint a megfelelő élelmiszer biztonság és minőség a családok számára. A területi élelmiszerlánc felügyeleti szervek ellenőrei a NÉBIK szakembereinek közreműködésével végzik a március 1-től április 1. napjáig ütemezett vizsgálatsorozatot.
Nyolcadik alkalommal rendezték meg azt a baráti jellegű vacsorát Máté Szalkán, amelyen a város fejlődéséért kiemelt munkát végző vállalkozók kaptak elismerést. Hanusi Péter polgármester kiemelte, a városvezetés számára kiváltság, hogy ilyen élő és virágzó a kapcsolat a vállalkozók és az önkormányzat között. Máté Szalka önkormányzata nagyra értékeli a város fejlődésének elősegítésében, jó hírnevének megőrzésében kifejtett kimagasló, példamutató vállalkozói tevékenységet. Már hagyomány, hogy egy baráti hangulatú vacsora keretében elismerő oklevelet adnak át azoknak, akik a legtöbbet teszik a településért. Éppen a legutóbbi testületi ülésen is elhangzott az, hogy novemberben, decemberben ugye az eltérő adóévesek befizették az adót, az iparüzési adót, és döbbenten tapasztaltuk, hogy ebben a gazdasági környezetben Máté Szalkára több mint 600 millió forinttal több iparüzési adó áramlott be, ami nyilván megalapozza azt, hogy az idei egyébként nehéznek ígérkező év mégiscsak jól sikerüljön a város számára, hogy ne kelljen a fejlesztéseinkről lemondani, hogy ne kelljen mondjuk a megemelkedett vízköltségek miatt az uszodát bezárni, hogy a képes kávéházat ki tudjuk nyitni. Tehát nagyon sok olyan feladatot mi nem tudunk másból megvalósítani, csak a vállalkozók által befizetett iparüzési adótöbletből. Ez most egy kiváló lehetőség volt az év elején, hogy ezt áthozva, tartalékba helyezve felkészüljünk több mint 10 pályázatnak az esetleges önerejére, hogyha közbeszerzések úgy alakulnak. Tehát így tudunk igazán nyugodtan aludni a város költségvetése felől, hogy az a több mint 1200 vállalkozó mindenben támogatja a várost. A Máté Szalka város kiváló vállalkozása díjat tudhatja magáinak az a húsipari családi vállalkozás, amely már évtizedek óta igyekszik egy speciális ízvilágot eljuttatni a fogyasztókhoz. 2005-ben hoztunk létre, benne van ugye a fiam, lányom, feleségem és én. Hát úgy is mondhatnám, hogy eléggé lentről kezdtük, és amivel foglalkozunk, az ugye hazai ízek, mivel én mérki születésű vagyok, tehát ezt a sváb dolgokat, ezt úgymond örököltem. Én apáról fiára száll, magyarán mondva az én apám is örökölte az ő apjától, ugye én az én apámtól, és akkor a fiam pedig tőlem remélhetőleg. Díjazták a több mint 3 évtizede alapított Valentin Kft-t is. A tulajdonos elmondta, az önkormányzattal közös tiszteleten és megbecsülésen alapuló remek kapcsolatot ez az elismerés koronázta meg. A céget a rendszerváltás után egy évvel, 1991-ben alapítottam. Volt egy kicsi kitérő, egy 4-es társasággal csináltunk egy korábban egy Kft-t, de egy évig tudtunk velük együtt dolgozni, mert ők úgy gondolták, hogy minden pénzt, amit megkeresünk, azt ki is kell venni a cégből, mi pedig fejleszteni akartunk, és mi egy év után kiváltunk a cégből, és egy családi vállalkozást csináltunk, ami azóta is működik. Először bérelt hűtőházakba, bérelt ültetvényeken termeltük az almát, majd 1994-ben állami segítséggel, támogatással megépítettük Magyarországon az első ólórendszerű hűtőházat, ami egy ultra alacsony oxigén szint melletti tárolást jelent, ami azt jelenti, hogy a normál levegőhöz képest a tized részére csökkentjük az oxigéntartalmat. Máté Szalka polgármestere elmondta, mindaz, hogy a város ilyen csodálatos módon fejlődik, nem menne a helyi vállalkozók ereje, szeretete és gazdasági segítsége nélkül. Hozzátette, öröm, hogy ilyen élő és virágzó a kapcsolat a vállalkozók és az önkormányzat között. Szombattól a fák egészségügyi vágását végzi a Nyírvévé Nonprofit Kft. A Kótai út és a Sóstói út közötti erdőrészletben. A munkálatok döntően az erdő belső területeit érintik, melyek előre láthatólag 2 hétig zajlanak majd, de ezt az időjárási körülmények befolyásolhatják. A társaság arra kéri a lakosokat, hogy az érintett terület sétányain fokozott figyelemmel közlekedjenek. Örkény István tragikomédiáját, a Macskajátékot viszi színre a Nyíregyházi Móricz Zsigmond Színház társulata Verebes István rendezésében. Örkény egyik legismertebb színpadi remeke 2 lánytestvér küzdelmét mutatja be a méltósággal viselt öregedésért, a külvilág figyelméért, az emberi kapcsolatok megtartásáért. Az előadás premierjét pénteken tartják a Krúdi Kamarában.
Én igazán nem vagyok frű, de udvarol. És a rosszul lét környékez. Megható. Hogy is hívják? Nem csütörtökön. Megevett egy levesbe főtt egész kappant, utána másfél kiló rántott karajt, végre egy tepsi rétest. Még eszi az egyiket, már is hoznom kell a másikat, hogy lássa, mi vár rá. Mondd már a nevét, na! Nem mondtam? Nem, még nem. Mi emberek csak egyféleképpen tudunk szenvedni és örülni, akár az élet elején, akár a végén tartunk. Ezt a gondolatot írta Örkény a Macskajáték című tragikomédiája elé. A mű először 1965-ben jelent meg, majd a szerző 1969-ben írta meg a levélregény színpadi változatát. Az ősbemutatót 1971-ben tartották a Szolnoki Színházban, azóta a világ számos országában bemutatták már. A két idős nővér története telefonbeszélgetésekből, levelekből és emlékekből bontakozik ki. Giza München mellett kerekesszékben ülve tölti napjait, testvére Erzsi pedig Pesten él. A rendező Verebes István szerint a darab nagyon emocionális, a szívhez szól. Ez lehet a több évtizedes sikerének a titka is. Ma nekem arról szól, hogyha van egy vonzalmam, van egy emlékem, egy illúzióm, egy kapaszkodásom valamibe vagy valakibe, és az megcsaladtatik, hogyha annak a bizalma megtörik, akkor a szívnek kell megszakadnia, akkor abba bele kell halni. És ezt Amerikától, Fokföldig és Szibériától, Budapestig, én azt gondolom, hogy mindenki átéli. Mindenkinek van egy ilyen időskori traumája, hogy valamit elveszít, ami nagyon fontos volt, amire azt hitte, hogy az az élete, és kiderül, hogy nem, de mégis azt mondja, hogy ez így volt szép, hinni abban az illúzióban, hinni abban a lehetetlenségben, ami az életünk. Az előadás díszletét a rendező fia, Verebes Mihály tervezte, aki több díszletet tervezett már, és filmekben is dolgozik design grafikusként. Megmondom őszintén, nem volt könnyű vele dolgozni. Tehát az ember vagy nagyon szigorú a gyerekéhez, vagy nagyon elfogult. És a gyerek is hozzám vagy tiszteletteljes, vagy pedig meg nem alkovó. Tehát voltak komoly vitáink, de azt hiszem, hogyha elindítottam egy úton, és valóban ebben ő sikeres tud lenni, akkor azért ennyit az ember megtehet a gyerekéért. A Macskajáték nézői szembesülhetnek azzal, hogy a szerelem, vágy, féltékenység, az ebből fakadó játszmák, szorongások, a beteljesülésről szőtt álmok, vagy az érzéssel járó extázis nem csupán az ifjúság kiváltsága. Az előadás főbb szerepeit Pregice Fruzsina, Horváth Margit, Kuti Patricia, Széles Zita és István István alakítják. Meddig akarja még fogni a kezemet? Addig, amíg egy kicsikét csöndben lesz. A Paszabi Szőttes Népművészeti Házban mutatták be a Túri Sándor emlékére írta a Paszabi Tanító című könyvet. A kötetet unokája Turi Gábor válogatta és szerkesztette. Turi Sándor 48 évig szolgált a településen, amelynek nem csak tanítója, hanem mindenese, orvosa, ügyintézője, felvilágosítója, lelki istápolója is volt. Csak nem 50 esztendeig élt és dolgozott a faluban Turi Sándor, de nem csak pedagógus volt, hanem igazi mindenes. Gyógyász és mezőgazdász, kántor és néprajzos, és bajos ügyekben olykor az ügyvéd szerepét is magára vállalta. A falu lakossága ügyes-bajos dolgait jó szívvel bízhatta, a Paszabi tanítóra. Ez családi kötelezettség volt, azt mondhatnám, sőt, hát már régen meg kellett volna csinálni. Én vagyok a családban az, aki tollforgatóként is dolgozott élete során, úgyhogy közel állt hozzám. És hát ugye én 7,5 éves voltam akkor, amikor nagyapám meghalt Paszabon, tehát nagyon jó emlékeim vannak róla, rengeteg fénykép is őrzi az emlékét. A hagyatéka, amelynek van pedagógiai vonatkozása, van néprajzi vonatkozása, részben a család kezelésében maradt, így hozzám került, úgyhogy egy idő után már nyomasztó teherként nehezedett rám, de aztán amikor elmerültem benne és elkezdtem olvasgatni és válogatni, akkor nagyon jól esett elmerülni abban a
időszakban, az 1930-40-50-es évek világában, ahol egyébként én is nevelkedtem az 50-es években annak idején, és ami amúgy nem állt nagyon messze tőlem. Ő nem csak a korabeli emlékeket kutatta, hanem igyekezett visszamenni az időben. A Turi családnak nagyban köszönhető az is, hogy a paszabi szőttes jelenleg a Szabolcs-Szatmár-Bereg vármegyei értékek sorában szerepelhet. Az idősebb Turi Sándor által összefogott körben vetődött fel a helybéli szövési hagyományok gyűjtése és rendszerezése. A tanító életútja a mai falusi életet élőknek is például szolgálhat értékeik megőrzésében. Léteznek még ilyen emberek, és nagyon jó látni azt, hogy valóban ott vannak a vármegye életében, és valóban tesznek azért, hogy a saját kis közösségük az valóban tudjon előrelépni, és tudjon élővé válni. És nekünk pedig az a feladatunk, akár mondjuk a vármegyei értéktár szintjén, akár pedig közszereplőként, hogy ezeknek az embereknek segítsünk, és jó látni azt, hogy valóban egy kicsi segítséggel is nagyot tudnak lendíteni az adott közösség, az adott településnek az életén vagy a jövőjén. Úgyhogy itt Paszabon pedig azért mindenképpen emeljük ki azt a paszabi szőttest, ami ott van a vármegyei értéktárban, és hát reméljük, hogy később majd akár fentebb is léphet, mert ebbe a paszabi szőttesbe is a dolgos apró kezeknek, a sokszor vérrel serkenő ujjaknak az örökség az bele van szőve. Benne van a múlt, az a múlt, amely reméljük, hogy a jelent is élteti majd tovább. Tajti Péter több mint 20 éve polgármester Paszabon. Beszédében örömét fejezte ki, hogy a most megjelent kötettel Turi Sándor eszméje újra egy kicsit más formában is hazatérhetett. A község és a benne élő közösség megtartó ereje a mai napig körüllengi az emberek mindennapjait. Az egész település arculata az mind őról árulkodik, tehát meg mindenki emlékszik még rá, hiszen ez a tájház, ahol most itt vagyunk, és ez a könyvbemutató most meg fog történni, ez is a könyvnek a címlapján van, pont azért, mert ő egy néptanító volt, a falu, a táj mindenese, egy néprajzkutató volt, egy helytörténeti gyűjteményt állított elő, könyvtárakat csinált itt Paszabon, tehát a kultúrát is építette, és hát természetesen a lányának köszönhetően, amit ő nagyban támogatott, a paszabi szőttes miatt is, és itt is ebben a tájház is, de valamennyi közintézményünkben mindenütt a paszabi szőttes jelen van. És pont ezért a fiatalabb generációk is tudják azt, hogy ki volt az a Turi Sándor. Vinnai Győző beszédében népfőiskolai törekvéseit emelte ki Turi Sándornak, mely a dán modellt igyekezett követni, amelynek célja elsősorban a paraszt fiatalok korszerű nevelése. Hozzátette, a mai falusi tanítóknak és pedagógusoknak is példát állít Turi Sándor munkássága. Szerintem két dolgot kell átvenni Turi Sándortól. Az, hogy szerette az embereket, a gyerekeket, a tanítványait, és emberséges volt. Hogyha szeretettel fordulunk a gyerekek felé, és hivatástudattal, és meg akarjuk őket tanítani, vagy azt a tehetséget, ami bennük van, ki akarjuk hozni, akkor jól járunk el, és lehetünk sikeres tanítók vagy tanárok. És talán még valamit, hogyha az igazi tanár, én magam is az vagyok, annak örül, hogyha a tanítványai túltesznek rajta. Tehát, hogyha valamit ő meg tudott tanítani nekik, és ők ezzel sikeres életet élnek. A népművelő barátai közt volt az egyszerű parasztember és korának értelmisége is. Ortutai Gyula akadémikus, Kis Lajos nyíregyházi múzeumigazgató és a kor irodalmi életének egykori szereplői. Nagyszerűen kezdte a felsőházi rájátszást az NB1-ben az A-stúdió futszál Nyíregyháza. Lovas Norbert együttese két győzelem mellett egy döntetlent játszott, és jelenleg a harmadik helyen áll a felsőházi tabellán. A nyíregyháziak legközelebb a lista vezető Kecskemét otthonában lépnek pályára. 3 mérkőzés, 7 pont. Ez a nyíregyházi futszálcsapat rájátszásbeli mérlege. Veszprémben 2-1-re nyert, a haladással hazai pályán 4-4-es döntetlent játszott, a Debrecen pedig szintén a Continental arénában 3-2-re verte Lovas Norbert együttese. Ez pedig azt jelenti, hogy a két hozott ponttal induló A-stúdió futszál jelenleg a harmadik helyet foglalja el az NB1 felsőházi tabelláján. Összességében nagyon meg vagyunk elégedve a játékosokkal a begyűjtött 7 pont fényében, mert a 9 lett volna a max, de azért nem gyenge csapatok ellen játszottunk, és így ez a megszerzett pontszám ez egy nagyon stabilnak és jónak mondható.
Ha nézzük az eredményeket, azért vannak meglepetés eredmények. Mi is okoztunk, a Kecskemét is okozott, a Deac is, váratlan győzelmeket, illetve pontszerzéseket, és igen, tehát a rájátszásba közelebb kerülnek egymáshoz a csapatok, hiába nyerte meg a Haladás szerintem megint 15-20 ponttal az alapszakaszt, itt csak 2 pontról volt az előnye, és ez lényegében a Kecskemét jó szereplésének, illetve a Haladás gyengébb szereplésének köszönhetően el is olvadt nekik, mi pedig gyűjtögetjük szorgalmasan a pontokat, és nagyon bízom benne, hogy ez a kitűzött célt el tudjuk érni. Az alapszakasz utolsó mérkőzései nem úgy alakultak a nyíregyháziak számára, ahogyan azt szerették volna, a rájátszásban azonban már újra a jobbik alszát mutatja a csapat. Jó úton vagyunk, én erre azt mondom. A január-február hónapunk az nem úgy sikerült, ahogy szerettük volna. Voltak benne kellemetlen pofonok, de szerencsére nem ütöttek ki minket, hanem felálltunk belőle, és így azt tudom mondani, hogy amit elterveztünk a szakmai munkában, a Bercivel, az úgy néz ki, hogy sikerült, és megfelelő erőnléti állapotba hoztuk a játékosokat, és így bírjuk is a meccseket, viszont azért vannak problémáink, de ez erről szól ez a rájátszás. Lovas Norbert együttese csütörtökön késő este a rájátszást 3 győzelemmel kezdő Kecskemét otthonában lép pályára. A Kecskemét és a Berettyóújfalu ellen még idén, vagyis ebben a szezonban még nem szereztünk pontot, és nagyon bízom benne, hogy ez most nem folytatódik, hanem megáll, és egy kiki meccs lesz, nagyon bízom benne. A utolsó fordulóban játszottunk már velük, ott egy 2-0-ra kaptunk ki, ott a gól szerzéssel akadtak problémáink, nem is kicsi. A két bekapott gól, amit kaptunk, hát ez benne van, az ilyen egyéni figyelmetlenségekből adódtak, de ott azon a meccsen nem is vártuk azt, hogy mi ott pontot szerezhetünk, mert nem voltunk abban az állapotban. Most remélem, hogy azért máshogy lesz egy picit, tehát végig meccsre tudunk lenni, és a gólok is megjönnek, és akkor egy kiki meccsen talán egy pontot elcsíphetünk. A felsőházi rájátszás 4. fordulójában a Haladás a Veszprémet fogadja, a Deac pedig Berettyóújfaluba látogat. Az alsóházban listavezető Nyírbátor pénteken a 2. Aramis esélyt látja vendégül. Híradónk végén nézzük főbb híreinket ismét néhány mondatban. Hiába volt kitűnő a tavalyi termés, nem volt nyereséges évük a szántóföldi növénytermesztőknek, mert az ukrán gabona letörte az árakat. Idén sem túl reménykeltő a gazdák helyzete, akik azzal számolnak, hogy újra áron alul tudnak csak értékesíteni. A tavaszias időjárás egyébként itt is érzékelteti hatását. Gyulatanyán a megszokotthoz képest hetekkel korábban elvégezték a repcefej trágyázását. Ismét megrendezték Mátészalkán a polgármesteri vacsorát, amelyen helyi vállalkozások képviselőivel találkoztak a város vezetői. A rendezvényen átadták a Mátészalka város kiváló vállalkozása díjakat. Ezeket a hagyományok szerint olyan személyek kapják, akik az elmúlt évben kiemelkedő munkát végeztek a település fejlődéséért. Turis Sándor néptanító életének igen nagy részét Paszabon töltötte, így a róla készült könyvbemutatásának is méltó helyül szolgált a rétközi kisközség. A Paszabi tanító című kötetet a Polihisztor unokája és egyben a könyv szerzője Turi Gábor mutatta be. Március 7-én csütörtökön a Kölcsei Televízió híradóját látták, pénteken este ismét jelentkezünk majd a vármegye legfontosabb történéseivel. Számítunk majd akkor is a figyelmükre, viszontlátásra! Pinteken változóan felhős napos idő lesz, orványosan előforduló gyenge záporokkal, a légmozgás gyengének vagy mérsékeltnek ígérkezik. Árnyalatnyit emelkedni kezd a hőmérséklet, napközben 8 és 12 fok közötti értékeket mérhetünk.